just about to start a whole day of giving blood. Yes, our customers are coming to give blood on our 10th birthday. I don't know how many gallons we're going to actually collect, but I don't think it'll be as much as our customers will drink today, but we'll try and give some blood. So if you're here, come along and give some blood for the Red Cross. Valamikor katonakoromban voltam rendszeres véradó, de az már rég múlt, úgy érzem. Harmadszor. Hát az még nem rendszeres. De ott is. Yes, quite. Right, so it's not your first time? No. Good, thank you very much for coming. Nem az első. Nem az első, de nem rendszeres. Igen, de nem rendszeres. Köszönjük szépen, hogy jöttetek. Szia! Sziasztok! Most az első? Igen. Nem, azt hiszem második már. Második már. És félsz egy kicsit? Nem. Szuper. Lehet, hogy csak a férjem éredása veszteni. Am I? Whenever they'll take the blood. Is this your first time or not? First time in Hungary, yeah. First time in Hungary. But I've been refused in a lot of countries. Oh my god, thank you for coming, Mary. Okay. Gyakran? Hát évente kétszer elmegyek. Klassz. Köszönjük szépen, hogy jöttél. Szívesen. Én már korábban is gondoltam erre, alapjáraton inkább azt gondolom, hogy ilyen segítőkész ember vagyok, és most úgy az utóbbi hónapokban azért megint fellágolt bennem, hogy segítsek, ahol tudok. Ez jó? What? So gin and tonic? Gin and tonic, absolutely. Absolutely. Hard work. Oh, I feel like a new woman. With your new plaster. With my new plaster. Though I wanted Barney the dinosaur. Különben mikor... Nagyon boldog vagyok, hogy ennyi érdeklődő van, és ennyi segítőkész ember, aki segített nekem is abban, hogy a vérképem javuljon, és jelentem boldogan, hogy a javulás útján vagyok, hogy egyre jobb a vérképem, és egyre jobban érzem magam, hála a sok véradónak. Amikor éppen tudom, amikor épp nem vagyok terhes és nem szülök, akkor ilyen. Köszönjük szépen. Véradás, ugye? Nem. 20-valahanyadik véradás van? Komolyan? Mert veterán vagyok. Piszkólsz? Mert rohantam, mert lerámoltam a papírt a szkenguruban. Túl vagy rajta? Fáj? Nem, ugye? Ez nyilvános kivégzés lesz. Igen. Nem, mert... Nem fáj. Nem fáj? A legfájdalmasabb rész akkor lesz, amikor leképik a szőrömet a szaladdal. Second time. Second time. Thank you very much for coming. Thank you. The blood donation? Oh yes, of course. Sure. Do my bit. Yeah, of course. I thought you were joking, but thank you very much for coming. As soon as possible. I think I should wait 3 months because I don't know. I'm not. Absolutely. Yes. Your first time? Never get blood before? No. Good luck. Okay. So guys, so... Video! A video? Video? I don't know, Oh, they're very dodgy. We prefer pictures. We used to employ this young man and he went on to great things, you know. He now operates the second best bar in Budapest. But he's done well, done well, you know. Első alkalommal átvér? Komolyan? És ez buszkicsi? Hát igen. Nem kettő. Szeretem a tőket. Ugye, hogy nem? Nem. Se. Második. Második.
De iskolás volt, amikor utoljára adtam vért, úgyhogy akkor el is hágultam, de most minden rendben volt. Köszi szépen.